Üdvözlök minden kedves nézőt, én vagyok. Ebben a mai videóban megváltoztatom a nevem Rámer Intire. Első. És még főzésre megveszük a skint. Mert ezt szoktam, én most van nekem. Köszönjük szépen. És most Surge-rel fogunk játszani egy pár meccset. Kérlek, hogy ezt mindenki használja. Kivéve én. Van 2000 millió, a tornak se kell. Szerintem a player icont ezt úgy beállítom, mert jó. Ez meg olyan sarkaszunk. Na, és kezdődhet a meccs. És Titi, ha tudok, hogy beszéljem. És még ebben a videóban még anyukámmal 2v1-ezni, és Titi fog. Csak egyelőre még néz. Azt a kettős rámegyek, csak mert fut ilyen lassan a Surge. Ez ilyen, ugye? Jaj, ez én. Nem vagyok hülye. És amúgy nem autóémelek, mert nem vagyok hülye. A kettes power upja az mi is? Surge-nek. Ott van nagyobb range-e. Nem, a 3-asnál van. Nem, a 3-asnál az, hogy ha nekiütöd a falnak, akkor 6 helyre izélődik. Nem, az a 4-esnél van. Akkor nem tudom. Hát de mi ez? Itt vagyok, és egy jó kis vágás volt az előbb. Arra a pipe-ről lehet, hogy rá tudsz menni. Ez Shelly. Kamu tímelek, ne védjetek. Aha, nem akar tímelni. Ne aggódjatok, kamu tímelek. Előtte megölünk lesz a rikó. Aha. És mindenki azt fogja mondani kommentbe, hogy aha, igen, igen, nagyon kamu tímeles vagy. Na, esküszöm, szoktam tímelni, csak nem akarok videóba. Jó, itt egy kurva videó. Jó kis autóémelgetés megy. A kurva szó. És akkor itt vagyunk, kezdődik a meccs. De nem mindenki szokta lehalkítani. Inkább lehalkítom. Tehát itt vagyunk, és amúgy nem tudom, hogy kaptam el szemkupát, de azt hiszem, hogy szétszerem szkálni. Frank. Aha, az nagyon jó volt a Frank-től.
Kibice mindenütt össze látod. Mi van, nyertem kupát, a Surgeons nem? Miért a Lusa múltját nyomja? Miért nem a izét? Zine múltját? Mindegy, akkor kezdődik a meccs. Ja, megy a videó, oké. Úgyhogy fogom ölni, hogyha nem vagyok hülye. Miért például megy? Jó, most már ezt megadom. De miért nem tud autóémelni, hogy a... Hiszlegyétek. It's buddy time. It's buddy time a fa... Igen, tényleg. Anya! Mikor jössz játszani a... Chase for the win! Na. Én ennek terveztem ezt a videót. Ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot. Ha nem, egy csomó dislike lesz, tudom. És sziasztok!